Sziasztok! A következő videóban azt szeretném megmutatni, hogy hogyan tudjátok lemérni az adott teleknek a szélességét, illetve a területét. Először is választunk egy ingatlant, ami legyen Tatabánya, helyrezi szám 122, kivesszük a közműhálózati adatokat, és könnyebben tudjunk mérni, illetve az alaptérképen beállítjuk, hogy földrészletek, illetve helyrezi szám. Itt a 122-es helyrezi számú ingatlanunk. Fölmegyünk a bal felső sorokba, ahol van egy olyan rész, hogy mérések. Ugye rámegyünk, hogy hosszmérés, és már le is tudjuk mérni ennek a területnek a szélességét. Gyakorlatilag ez egy 13,5 méteres szélességű telek. A következőben meg tudjuk nézni azt, hogy milyen a területnek a teleknek a területe. Itt meg simán kijelöljük a terület határait, és meg is kapjuk, hogy ez egy 645 négyzetméteres telek. Mai napon ennyit szerettem volna megmutatni. Következő alkalommal arról lesz szó, hogy hogyan tudjuk ellenőrizni azt, hogy egy adott telken belül milyen közművek vannak, illetve hogy az utcában milyen közmű szolgáltatás van bevezetve. Addig is köszönöm a figyelmet, sziasztok!